No jól van, akkor sziasztok! Most én ezt a Slender Rising nevezetű játékot fogom bemutatni. Ez egy viszonylag új fejlesztésű Slenderman játék, mint ahogy a nevéből is kiderül. Nemrég jelent meg csak Androidra, eddig iOS-en volt kint. Akkor nézzük is. Szerintem egyik legjobb iOS-es játék volt. Mert igazából kedvenceim ezek a horror játékok, szerencsére Androidra is kijött. Majd linket teszek a leírásba, úgyhogy ezt ne kérdezzétek. A játékról annyit érdemes tudni, hogy ez egy viszonylag jó grafikájú játék, mint ahogy tudni is fogjátok, amint megláttátok. És maga a játék 382 megabyte. Hát akkor kezdjük is. Van ingyenes verzió is, de inkább én felteszem a rendeset nektek. Kezdjük ezzel az első szinttel, és mondjuk éjjel, hogy valami izgalmasabb legyen. Mint láthatjuk, a legtöbb Slenderman-es játékra hasonlít, telefonosokhoz képest jó a grafikája, az biztos. Már egy kicsit hangot adok rá. Kicsit be fog akadgatni nekem, mert nem nagyon szereti a telefonomat, pedig nem rossz telefon. Kicsit kezdek félni. Jó, itt van. Mi a frankira? He is blinded you, meg vakít, vagy valami ilyesmi. Nem igazán tudok angolul. Jó, csináljuk tovább. Hangeffektek azok nagyon dobnak a játék élményen amúgy. Kikapcsoljuk a lámpát, akik igazából holdfénynél megyünk. Bár ezt nem látjuk a holdat. Na jó van. Azt a beleszóltam. Azt a rohadt. Na jó van gyerekek, most nagyon beszartam. Pedig nem szoktam ettől a játéktól megijedni, de most parázok rendesen. Szerintem az egyetlen baj ebben a játékban, hogy nem igazán lehet sokáig sprintelni, mert elfárad a karakterünk, biztos, hogy mi hájas csávolva vagyunk. Na jó van, menjünk tovább, hát találunk papírt. Még köhög is nekünk. Na jól van. Hangok se rosszak amúgy. Megpróbáljuk megszerezni ezeket a papírokat. De úgyis csak be akarom mutatni ezt a játékot igazából. Ezen a csatornán lesznek most ilyen horror játékok mutatók, havi 1-2 igazából. Most már elég sok van Androidra. Na jó, meg lesz itt egy másik papír is. You will end now. Véged van. Ennyit még én is értek. Véged van most. Na, menjünk tovább. Eddig 3 papírra rekordom, mert nem nagyon könnyű ez a játék, pedig ezeket rögtön ki szoktam vinni. Na, de meg lesz a harmadik papír is. Igen, ez a hang jelzi, hogy talált valamit. Azt nem tudom, hogy hol. Na, megvan. You shall sleep alone. Ezt nem tudom, mit jelent. Na jó, menjünk el innen. Mert te Sandy bácsi itt tartózkodott. Na, meg lesz a negyedik is, új rekordot döntök. Még a végén. Csináljuk csak tovább. No one lives alone. Egyedül nem élet túl, azt hiszem, így van. De nem szabad megállni, az is egy aranyszabály ilyen játékokban, mert elkap.
hangeffektek nem rösztök amúgy. Azt a rohadt! Húzzunk innen, húzzunk innen, húzzunk innen, húzzunk innen. Na most befostam rendesen, gyerekek. Remélem azért hallatok, mert nem igazán jó a mikrofonom. Kezdek szarni. Jó, csináljuk tovább, mert ez itt durva lesz. Csináljuk. Az a baj, leállok már megint. Nem bírok tovább, mert azt a rohadt megint ott volt. Azt. Na én ezektől nagyon forsok, pedig nem szoktam félni ezektől a Slendőrös játékoktól, de ez ijesztő. Lát, hogy a grafika is nagyon szép. Hát igen, szerintem itt most igazából elkapatjuk magunkat, vagy igazából megpróbálunk. Nem, hagyjuk, csináljuk tovább. Nem fogjuk elkapatni magunkat, nem adjuk olcsón a bőrünket. Csináljuk csak tovább. Erre még nem hiszem, hogy voltam, vagy de... Kicsit sprintelek el, aztán fulldoklik a csávó. Egyre jobb. Ott bent már voltam, az 100%. Na, talán még beállítom a rekordomat. 5 papír. Na de merre? Ez a hang, ez szaratós. Mi skill? Ölnöd kell, azt hiszem. Na jó van, annál húzzunk, megint ott volt. Most már annyira félek tőle, az az igazság. De a grafika az nagyon szép szerintem. A Slendőrös játékhoz méltó. Engem ez a Slender Arielhoz hasonlít. Na jó, basszad meg! Azt a rohadt életbe beszartam. Your end. Véged van 5. Azt a rohadt. Gyerekek, én most itt befostam. Na jó van. Srácok, akkor vége is a bemutatónknak. Hát akkor sziasztok, majd a következő részben valami új horrorjátékot használjátok sok szeretettel. Hát akkor sziasztok!